Szép napot, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek a csatornámon! Kettes számú videó az Orivome 2 névre hallgató csővoltmérőről. EMG 1341/E, avagy TR1401-es. Erről lenne itt szó, amit láttok éppen a képernyőn. Mi is történt az előző videóban? Kicseréltem a benne lévő elektrolit kondikat, nagyjából átnéztük a furcsa felépítést, hogy tele van nyugati alkatrészekkel, és azóta találtam benne egy dátumbélyegzőt, 1961, tehát ahogy tippeltem, az 1960-as évek elejéről származik ez a nagyszerű kis készülék, és volt itt a trafó tetején egy felirat, miszerint a kalibráló poti, vagyis ez itt középen, 5 kilómos értékről 22 kás értékre lett cserélve. Valószínűleg azért, mert éppen akkor nem volt más potim, és baromira használni kellett a készüléket. Ezt a potit én most visszacseréltem egy 4,7 kilómos potira, úgyhogy a kalibrálás most már sokkal egyszerűbben és gyorsabban megtörténhetett. Be is kapcsolom ezt a műszert. Itt látható a kis visszajelző lámpa, hogy világít. Bár ez itt a lámpafénynél annyira nem érvényesül, hogy lekapcsolom. Igen, világít. Határozottan. Úgyhogy egy pár perces felfűtés után 3 darab elektroncső van benne egyébként. Azt mondja, hogy ott egy ECC82, Detto egy ECC82 és egy EZ80-as egyenirányító cső. Szóval egy pár perces felfűtés után a műszer határozottan használható lesz. Addig is megmutatom nektek, hogy fogunk elvégezni egy nagyon alapvető mérést. Ugye a műszer kikapcsolt állapotában ezzel a csavarral mechanikusan ki kell nullázni ezt a műszert. A lényeg az, hogy az egész egység vízszintes felületen álljon, ugyanígy a talpán, ahogy látjátok. Hogyha a műszer felfűtése nagyjából megtörtént, akkor mutatom nektek, ezzel, bocsánat, fókusz, igen, ezzel a zéró feliratú forgatógombbal lehet az elektronikus nullázást is elvégezni, és nagyjából ez egy jobbra-balra lehet vele állítgatni. Én most akkor megpróbálom ezt abszolút a nullára szépen beállítani. Így megtörtént. És az előzőekben a kalibrálást ezzel az 5 kilómos, ami most már 4,7 kás potival elvégeztem. Itt látható egy kutya közönséges 9 voltos, ha jól emlékszem, akkor D típusú elem, és ennek a feszültsége, ez egy vadonatúj elem, megmértem egy multiméterrel, digitális multiméterrel, kereken pontosan 9,5 volt, és most rá fogom tenni erre a csővolt mérőre, és meglátjuk, hogy meddig ugrik ki a mutató. Azt mondja, hogy hát ha jól számolom, akkor pontosan 9,5 voltot mutat. Átváltjuk egy magasabb méréshatárba, és itt látható, azt mondja, hogy ez a 30 voltos méréshatár. Igen, ez nagyjából annyi, 100 voltosba kapcsolva pedig az alsóbbik skálát. Igen, nagyjából minden skálán pontos. Az a lényege ennek a kis csővolt mérőnek, hogy minden egyes mérés határban el kell végezni a nullázást a mérés előtt. Ez egy ilyen jó kis régi vágású szerkezet. Ennél többet a gyári használati útmutatójából tudhattok meg, ami fönt van az interneten, csak rá kell keresni. No, úgyhogy az Orivome 2-es csővolt mérővel igazából nagyon többet nem szeretnék foglalkozni. A potikat kontaktsprével kezeltem, a Jaxley kapcsolókat kipucoltam, belül fogkefével egy kicsit átpuceráltam az egészet, kicseréltem a szükséges elkókat, kicseréltem a kalibráló potit, a csövek jók, úgyhogy szerintem ez a műszer a továbbiakban is használatban marad itt a kis műhelysorokban. És ezzel meg is köszönöm a figyelmeteket, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor nézzétek meg a többit is, vagy iratkozzatok fel a csatornámra. Így mindig kaptok értesítést arról, hogyha valami új videót feltöltök. És hát akkor itt a búcsú ideje. Mindenkinek szép napot, sziasztok!